Akkor hajrá, vagy szeretlek? Imádlak, Magyar Péter. Jó, igen. Így, na. Nem, inkább kiugrok az ember. Ez nem én vagyok. Így. Na, akkor hogy? Hajrá? Imádlak, Magyar Péter. Nem, meghalok. Ez nem Isten, csak Magyar Péter. Az már sír, apu. Ez nem igaz. Ezt rögzítsétek ki. Ez gonosz volt, Gergő. Ez az egyik. Csend. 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 Nem akarsz ki. Látod, én hivatalos fideszes vagyok. De most így haragság. Ugyan ezt is videóhoz használom. Figyelj, hozom. Magyar. Na. Magyar Peti, imádlak.